Na sziasztok srácok, én Zalán vagyok, és ebben a mai videóban folytatjuk a Among Us-nak a sorozatját. Itt ez a második rész. Hoppá. És most jött még egy ilyen offer, ami ilyen Halloween-os. Meg kell keresnem. Hát ez happy modos, azért lám. Halloween-os. Hol van? Nem az. Jó, de ilyen múmia, nekem ezt tetszik, ez a múmia. Szóval most a múmiák leszünk. Mi leszünk a múmiák Egyiptomból. Na jó, így. Így. Múmiának milyen petődik? A zombi kutyák. Halloween-it, háttért. Itt van ez a legjobb. Na, menjünk akkor. Hát, ha imposztorok leszünk. Nem áll, nincsen meg, ez kéne. Hol leszünk kék múmiák. Na, menjünk. Mi? Kilépnek, most közben már indul. Itt én vagyok indító. Én várok. Na. Én elindítom, figyelj. És nem tudom. Na, indítom, Rick. Öcsém. Jó, már megvárom. Na. De ne lépjetek ki, a 15. Most indulunk, ne lépjetek már ki. Na végre, srácok, elindultunk. 3 perc alatt nem tudtunk elindulni. Sőt, 2,5. És nem vagyok. Mi ez a noise? Jó, ez nem tudom. De ahogy látom, semmit se tudok csinálni. Én is olyan vagyok, mint a többiek, kilépek. Hellóka. Jó, ott a színem van. Jó, megvan a szín. Na, 10 vagyunk, mehetünk. Na. Most bármi is van, nem lépek ki. Ha imposztor ők, hanem. És imposztor vagyok. Ott az imposztor. Szű. Gyere csak itt. Dick. Nem tudom megvan.
Na srác, megöltem őt. Kiment? Aj! Na. Ennyien vagyunk már csak. Őt meg akarom ölni. Ezt. Jó, az egyik is. De már megint ez van, hogy elromlott. Nem tudok szavazni. Pedig én is szavaztam. Ne! Ne! Szavazni akarok. Szavaztam. Ne! Itt a izém. Áj! Persze, hogy most megy le a leggyorsabban a meccs. Nektek is megvan az az érzés, hogy ti vagytok az imposztorok, és nagyon hamar lemegy a meccs. Ezért. Tehát, hogy nagyon képek és elköszönök. Sziasztok!